Vérfürdővé változott egy drogbanda elleni rajtaütés Rio de Janeiro-ban. Csütörtök hajnalban 200 brazil rendőr jelent meg az egyik zsúfolt nyomornegyedben. A kitört lövöldözésben 24 bűnözővel végeztek, egy cseppet sem teketóriáztak. Az egyik fiatal bandatag bemenekült a lakásba, vérzett, lőtsebe volt. Nem sokkal utána megjelentek a rendőrök és megölték a fiút, mondta el a favela egyik lakója. A hatóságok felszólították a helyieket, hogy a rajtaütés alatt nem mozduljanak ki a lakásukból. A művelethez helikoptereket is bevetettek, de néhány bűnözőnek így is sikerült elmenekülnie a tetőkön keresztül. A rajtaütésben egy rendőr is életét vesztette, fejbe lőtték, közölte a különleges egység vezetője, hozzátéve, hogy 6 bandatagot sikerült élve elfogni, őket gyilkosságokkal, lopással és emberrablással gyanúsítják. A rendőrök fegyvereket és drogot is lefoglaltak.